anyám, mondd el az ABC-t! Ma vagy a Balázs napja, melyben minden diáknak drága is vásárolnak. Ma vagy a Balázs napja, BBB, iskolába menjünk még, szüleink örömére, tanítóink kedvére. BBB, iskolába megyünk még, Kakakos kukurikú, szeretem a taréját, jól megtétel a nyakám. Töltetlen kukurikul, A.E.C. Már egyszer végeztünk még, Szent Balázs tiszteletét, álljuk a házak népét. A.E.C. Már egyszer végeztünk még. Mikor én A-ban főkapitány voltam, szemmentő mellett sok pacát levágtam. Őszakaripámon magamat hánytattam, a Filipvallában csak ugyanúgy ráztam. Sosem volt bennem több egy tetűnél, az is megdőlött tegnap a gatyám tévénél. Temetésénél több győk 100 000-nél. Balti Sándornak jó zsíros árjája, 160 mázsa volt a szalonnája. Akkora hája volt, hogy nem fért fel a padlásra. Én ennek a bőrig most készítettem bőrabrát, mert nagyon szeretem. Abban lésze hatalmas ülepben. Ha eszembe jut, most is emlegetem. Már édes barátom, azért hiába potálkolsz, mert nekem is van egy sújtásos nadrágom, annak a szára olyan bőre van szabva, hogy sírva rípa megy a lábam. Hagyjatok szalonnát, ekkorát, mint akarom akkorát, ha nem adtok szalonnát, levágom a gerendát, hogy megemlékezhessünk Szent Balázs napjára. Együtt énekeljünk el, mondásnak. Csak nem figyelmezzetek, tanulságot tegyetek, magatok javára. Erre magyarodjunk be! A Közép-Magyarországi Régiós Fesztiválon a fesztivál legjobban éneklő társasága címet kapta meg. Köszönjük végre!